Ó, mi nem így képzeltük el a rendet. A tagadás már a trend lett. Nem akarjuk elvenni a jó kedvet, de vészhelyzet van. Fú, de csend lett. Az özönvíz nem csenget, ma befizethet egy csekket. Holnap aranyárban lesznek majd a vízcseppek. Az új alaptanterv klasszikus értéke tesz-e hangsúlyt egy holnap érvénytelen térképre? Reális lesz-e a diákoknak én képe, ha egyen tankönyvre támaszkodnak, s nem az épészre? Óriási érték az oktatás hatalma, de nagyon nem mindegy a tankönyvnek tartalma. Az a fontos, hogy meg vagyunk-e keresztelve, vagy hogy melyik hulladék lehet komposztálva. A klímára kitér-e az oktatás keretterve, vagy csak az számít, hány törtet osztottál ma. Itt fiatalok, idősek a bolygóért tüntetnek. Miért nem mentek suliba? Kérdezz Greta Thunberget. Egy jövőért tanuljunk, amit talán meg sem érünk. De nem kell, hogy bent égjünk. Figyelj, csatolj a fogalomhoz értelmet. Az ajtót berúgta már rég a klímavészhelyzet. Hogyha ez a tény ijesztően hatna rád, bátran borítsd föl a tétleneknek asztalát. Szökkenjen szárva szíved húsevő virága, s bár lehetsz meg a harab meg azt, ki tesz a világra, ki gyárat lát a látcsőn, és szántóföldeket még mi a dolgozót is, ki a dolgáért remeg. De miért mi remegjünk? Remegjenek azok, kik tettekben kevesek és üres szavakban nagyok, kik pénzéhes szemmel néznek görbe tükörbe, még mi szívjuk meg, hogy mi kerül a tüdőbe. Nagy levegő beszívés, passzoljon szépen a nyakkendő az öltönyhöz. Tüchtig a szent, de nem elegáns a hazugság, mert hazudnak azok, kik a vészhelyzetet tagadják. Döntéshozók, öltönyösök, halljatok meg minket. Még inkább a tudományt, mi nem ijeszt, hanem ihlet. Ha nem vigyáztok nekünk, a bolygó búcsút inthet. Inkább példát vegyetek, és ne egy szép új inget. Persze, kinek inge, az vegye magára, és közölje velünk, hogy hol van a közönynek határa, mert a legnagyobb talány, rejtély, misztérium, hogy miért nincs környezetvédelmi minisztérium. A szén, olaj, gáz. Nem gáz, ha elégnek? Ja, a szar is jó, hát 7 milliárd légy nem téved. Csak az számít, mit mutat a gazdasági mutató. És kit érdekel, mit mond egy szakember, egy kutató? Elég volt! Nem kell a sült galamb a szánkba, mert nem sokára emlék lesz a krumpli dinnye málna, és mikor a gyereket csünk minden kimondott szavadon, milyen lesz azt mondani, ez a kráter volt a Balaton? Mi vagyunk a változás, ami a ritmus, a föld szíve adja. Mögött valós kutatások állnak. A tegnap rémálmai már a valósággá váltak. Ezért csillanjon a szemekben az értelem, és kiáltsuk együtt azt, hogy klímavédelem! Ember, nézd, ez egy súlyos állomás. Te az utat, te folytatod, te magad légy a változás. A változás itt van, tetszik nekik vagy sem, de nekünk nem válasz az, hogy hát próbáltuk, és majdnem. Tedd, vagy ne tedd, de ne csak próbáld, mert így csak lepergeted a klímahomokórát. A majdnem miatt leszünk hajdan, és álom a majdan. Nézzünk egymás szemébe, és mondjuk ki, hogy baj van. Kinek a jövője? A jövő! A duma legyen kuka, mert most már mi jövünk. Kinek a bolygója? A világon! A fontos, hogy mit teszünk, és nem mondd, hogy nem szóltunk. Egónknak pápápá, ne váljunk pávává. A kapsiság ármányá válik, s a föld árvává. Válságban kop-kop-kop, vétkes ki jövőt lop. Pánik gomb, csinglingling, jövünk most cérnáring. Legyünk hát hangosak, találjunk hangokat. Hangunk nem hallgathat, mert most itt hallhatnak. Kiírt ott szép erdő, szalvéta, zsebkendő. Metán a légkörbe, a marha kérődzne. Kérődzik, böf, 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 jogunk van a jövőhöz. Mi nem leszünk léhák, cinikusak és némák. Legyünk hangosak, szakad a cérna, mert vétkesek közt. Cinkos, aki néma. Mi vagyunk a változás, hangja.